igazságos energiaátmenet az egyik legnagyobb kihívás Európában. A JetForce projekt célja, hogy ebben digitális eszközökkel nyújtson segítséget. A Bora 94 Nonprofit Kft. Vezette projektben 9 ország 12 partnere dolgozik együtt 3 éven át. Célunk olyanoktól tanulni, akik előrébb járnak ezen az úton. Velük tapasztalatokat cserélünk, a jó példákat pedig hazahozzuk. A projektben 2 új digitális alkalmazást fejlesztettünk. Az egyik a lakosságot segíti. Néhány kattintással könnyen jelezhetjük, ha valahol energiahatékonysági vagy környezeti probléma van. Csak egy rövid leírás, fotó és helymegjelölés kell hozzá. A másik applikáció pedig szakembereknek és döntéshozóknak szól. Ez azért különleges, mert nem csak a gazdasági szempontokat nézi, hanem azt is, milyen hatása van egy fejlesztésnek a környezetre és a helyi közösségre. Mindkettőt teszteltük itthon és külföldön is. Kollégák, egyetemi hallgatók, oktatók, szakemberek és az úgynevezett digitális nagyköveteink segítségével. Borsod-Abaúj-Zemplén vármegyében 2 digitális nagykövetünk is van. Szalai Szabolcs Bükkábrány és Nagy Lajos Bükk-Aranyos polgármestere. Bükkebrányban működik Magyarország legnagyobb külszíni fejtésű lignitbányája, ezért a település jelentősen érintett a szénkivezetésben. Nálunk a zöld átmenet már évekkel ezelőtt elindult, ugyanis az önkormányzat felelősségteljesen gondolkodva úgy döntött, hogy az összes intézményét energetikai szempontból korszerűsíti, minden közintézményünkön napelemes rendszer üzemel. Ezen kívül a településen, a felhagyott bányaterületen működik az ország egyik legnagyobb naperőműve, mellette pedig egy zöld hidrogén előállító üzem is. A megújuló beruházások mellett a jövőben a JetForce digitális eszközeit is használni szeretnénk a fenntartható fejlesztésekhez. A vidéki energiaszegénység csökkentése az egyik legfontosabb célunk, és büszkén állíthatom, Bükk-Aranyos ebben élen jár. A megújuló energia a közösség bevonásával lehetőséget ad a fejlődésre. A JetForce ebben segít, új eszközökkel, új szemlélettel. Ez tehát nem csak egy nemzetközi projekt, hanem lehetőség arra, hogy együtt gondolkodjunk a jövőről, és helyben is tegyünk a változásért. JetForce. Hiszünk a közösség erejében.